Vajroh Katalin Erdő a háztetőkön Háztetőkön kopár erdő, Piros barna cserépen nő. Ágas bogas, Nincs zöld lombja, Nem virágzik az antenna. Mégse üres, Nem is árva, Röppen madár az ágára, Mintha élő erdő lenne, Megpihenott veréb, Gerle. Inog, Hajlik, akár a fa, hajladozik az antenna. Öreg csóka ezt jól tudja, hintázni ül föl a csúcsra. Szól reketten, azt üzeni, kár, hogy ez itt nem igazi. Ám benne lehet, kismadarak, ide gyertek. Meglátjátok, hogy örülnek a városi kisgyermekek, ha a kopár antennákról csengő ének. Madárdal szól.